világegyetem, a meg nem nyilvánult világegyetem azonban egyszer csak megnyilvánult. A nagy egészből, a végtelen mélységből galaxis halmazok, galaxisok, csillagok bújtak elő, a csillagokból életadó elemek dobódtak ki, és ezek az életadó elemek már is olyan kozmikus ködökké szerveződtek, amelyekből aztán létrejött, az egyik ilyen por- és gázködből jött létre, előbújt a nap, a hold és a föld. A földön előbújtak, kirajzolódtak az óceánokból előbújtak a sejtekből előbújtak a növények, az állatok és az ember. Csodálatos élő fajok sorjáztak elő a nagy varázsló por- és gázköd karimás kalapjából, ami üres volt, mert amikor ez a por- és gázköd felhő elkezdett összehúzódni, életnek híre és hamvát nem láthatta a legerősebb távcső sem. Amikor azonban a következő jelenetben már megjelent a Földön az első sejt, majd a növények, állatok, ember, a második jelenetben már ott vagyunk mi is. Akik egyáltalán nem voltunk ott, most itt vagyunk. Nagy távcsővel sem lehetett látni, most mégis itt vagyunk. Üres volt a kalap, most mégis itt vagyunk. És miután megtörtént ez a nagy varázslat, az üres kalapból előugrottunk, mert valahogy ott voltunk a láthatatlan természettörvényekben. Miután ez mind lezajlott, ezek a nagyszabású események lezajlottak, utána jött egy újabb varázslat, egy láthatatlan kéz belehajított bennünket ennek a nagyszabású esemény sorozatnak a közepébe, a tűzvonalba, és most ez a tűzvonal, ez éppen itt és most zajlik, most itt vagyunk a tűzvonalban, és a mindenség bennünk és általunk most vívja a pillanatot, hogy mi legyen, hogyan folytatódjon a kozmikus dráma. És ebben a helyzetben, hogy itt vagyunk a Földön, és a Föld lakók alakjába költöztünk, közben nem tudunk kitérni olyan kérdések elől, mint hogy mit keresünk mi ebben az egészben. Egy dolgot tudunk csak biztosan, azt, hogy egy olyan játszmába kerültünk, aminek az életünk a tétje. És azt tudjuk, hogy választ kell találni arra, hogy mire megy ki ez a játszma, még azelőtt, mielőtt lehullna a függöny. És az, hogy nekünk választ kell erre találni, ez lehetséges, hogy azzal függ össze, hogy bennünk ott van egy értelem, és az az értelem mindenképpen választ akar kapni, hogy az egész világot értelmezze, megértse valamiért. És mi lehet ez a valami? Az, hogy részt kell vennünk ebben az egész eseményben. Lehetséges, hogy ahogy mondják, hogy ez az egész világegyetem élettelen, és ebben a teljesen élettelen világegyetemben létrejön egy olyan értelem, ami ilyen kozmikus kérdéseket feszeget. Honnan az a vágy, hogy megértsük a mindenséget, a mindenség lényegét, hogy tisztába jöjjünk? Honnan ez az indítatás? Honnan az emberiség kitartó és álhatatos törekvése, hogy megértse, hogy mi történik vele? Hogy feltárja a világ mindenség titkait, hogy megalkossa a tudományt, a művészetet, hogy az értelem, a lélek megtisztuljon, hogy kibontakozzon és kiteljesedjen. Honnan ez a vágy? Honnan ered? Talán nincsen jobb példa ennek a kitartó törekvésnek az szemléltetésére, mint egyes halaknak az a kitartó és álhatatos törekvése, hogy bármilyen messze is vannak az óceánban, mégis visszaússzanak szülőhelyükre, föl a hegyi folyókba, még akkor is, hogyha útközben nagy részük elpusztul. Valami mélyen a génjeikbe, vagy annál is mélyebben beléjük van írva az a törvény, hogy vissza kell térni az otthonukba, ahonnan előbújtak. Mi a mindenségből bújtunk elő. Lehetséges, hogy ránk van írva a törvény, hogy vissza kell térnünk az otthonunkba, de gazdag kincsekkel megrakottan, és azért vagyunk itt, hogy ezeket a kincseket észrevegyük, felfedezzük magunkban és a világban, és utána ezekkel a kincsekkel megrakodva térünk vissza az otthonunkba. Vajon nem az-e az emberiség igazi hajtóereje,
hogy részt vegyen ebben a kozmikus tervben, hogy fölfedezze, hogy mire megy ki ez a nagy egész. És miután rájött arra, hogy ez a nagy egész mire megy ki, részt vegyen ebben a nagy tervben, hogy minden a kozmoszban nem csak a földlakók, hanem minden élőlény alkotó közösségében részt véve hozzájáruljon a világegyetem kiteljesedéséhez. Ez a könyv azért született, hogy ismét lehújjon a függöny, úgy, hogy bepillantást kapjunk abba a nagy tervbe, hogy ezáltal bezárulhasson a kör, hogy teljes legyen, kerek legyen az élet, és ne ordító hiány maradjon utánunk. Most itt vagyunk a 21. században. Itt és most. Itt dől el minden, mert mindig egy dolgot tudnunk kell, mindig hihetetlen, nagyszabású dolgokról van szó. Az életünk egy hihetetlen, nagyszabású játszmának a része. És most az emberiség a történelmének a legnagyobb fordulójához érkezett. Az előző óriási fordulat, ami az emberiséggel történt, nem mindenki így tartja számon, mégis úgy gondolom, hogy így van. Ez a 400 évvel ezelőtt történt a tudományos forradalom kitörésekor. A kopernikuszi fordulat, Galilei és Newton munkája nyomán az emberiség olyan hihetetlen mértékben átalakult, ahogy Arthur Koestler írja, minthogyha egy idegen faj jelent volna meg a Földön. Az egész társadalom recsegve, ropogva átalakult. Az erkölcsök, a gondolkodás, minden. Minthogyha nem is az az emberiség lenne, hanem egy másik emberiség. És valóban mi tudjuk, hogy ez egy másik emberiség, nem az igazi. Egy másik emberiség tagjai, másik emberiségbe születtünk, de ez nem feltétlenül tragédia, mert lehet, hogy azért születtünk második emberiségnek, hogy a mi révünkön jusson vissza az emberiség az igazi arcához. És most éppen rájöttem évtizedek alatt, hogy most az emberiség a legnagyobb és a legfelemelőbb fordulat előtt áll. Most itt, ebben az évszázadban. Mégpedig egy olyan fordulatban, ami a következő fordulat a fizika után, és ez törvényszerű, minden bolygón ennek így kell lennie. Minden értelmes civilizációnak ki kell fejleszteni a tudományokat. Az első tudomány szükségképpen a legkönnyebb, legegyszerűbb tudomány, a fizika, az élettelen rendszerek tudománya. És utána szükségképpen törvényszerűen mindenhol a széles világegyetemben a biológiának kell kifejlődnie. És a fizika már kifejlődött. Lényegében kifejlődött. Eljutott az első elvéig. És 80 éve nincs nagy felfedezés a fizikában, mert a következő állomás már nem a fizikában fog megtörténni. A 21. századot sokan úgy hívják, a biológiai évszázada. Itt vagyunk, ránk fog zuhanni az égből az élet tudománya. És itt az idő, hogy kapizsgáljuk az idők előőrseit, hogy beleszimatoljunk abba, hogy mi vár ránk, mert nekünk tudnunk kell, hogy mi történik velünk. Mert a nagy tervnek mi is a részesei vagyunk. Az, hogy az anyagtudományától az élettudománya veszi át a vezető szerepet, ráadásul nem az a biológia, aminek most látjuk a fizika szemüvegén át, hanem egy valódi, igazi, öntörvényű biológia. Ezt már egy Bauer Erwin nevű biológus, a 20. század, de talán az minden eddigi évszázad legnagyobb biológusa fedezte föl, és az ő munkája nyomán dolgozom én is évtizedek óta az általa föltalált elméleti biológia továbbvitelén. Ennek köszönhetem azt is, hogy fél évre meghívtak Kaliforniába vendégprofesszornak a Chapman Egyetemre, ahol a munkatársammal, a Menas Kafatosszal írtunk közösen cikkeket erről az új biológiáról, ami a kvantumfizikán is túl van. 80 éve az utolsó nagy felfedezés a fizikának a kvantumfizika volt, azóta nem tudják értelmezni, 6 féle fő értelmezése van a kvantumfizikának, de egyik sem perdöntő, és pontosan a leglényegesebbet figyelmen kívül hagyták, ez pedig az, hogy a kvantumfizikát biológiai alapon lehet igazán értelmezni. De az egész fizikát igazából biológiai alapon lehet értelmezni. Ezek nagy meglepetések és nagy bombák, amik robbanni fognak a tudományos köztudatban, és vannak, akik már ezen dolgoznak, és így jelentek meg ezek a tanulmányok is, amiket itt megemlítek. És ez a fordulat, az élet tudományának a megjelenése
Óriási jelentőségű, mert az anyag tudományának a megjelenése, a fizika, ugye az anyagot állította a középpontba. Ennek következtében az anyag felértékelődött, a tudomány óriási szerepe miatt az anyag felértékelődött az egész társadalomban, a materializmus még jobban, szinte egyeduralomra jutott, és ahogy telnek az évtizedek, évszázadok, úgy egyre erősödik a materializmus. Egészen addig, ameddig föl nem tűnik a másik, az új tudomány, a biológia évszázadában a biológia, egy igazi, önálló biológia, amikor pedig megindul a leértékelt élet, ami szinte eltaposott a materializmus, az anyagelvűség, ez a messze leértékelt és szörnyű körülmények közé került élet lassanként elkezd üstökösként fölemelkedni, és megtalálja a helyét. Olyan magasan, ahova azt a világegyetem állította, és hova állította? A legmagasabb, szinte egyedülálló értékként. Egyetlen egy igazi érték van, természetadta érték van a világegyetemben, az élet. És az életnek van egy célja is, az élet fenntartása, tökéletesítése, továbbadása. Úgyhogy egy ilyen világegyetemben élünk, egy ilyen évszázadban élünk, ahol ezt a tudományt dolgozza ki az emberiség szükségképpen, hiszen nem is tehet mást, mert a tudomány fejlődését nem lehet megállítani. És ráadásul egy olyan tudomány is megjelenik, mint az asztrobiológia, ami az élettudományát kozmikus összefüggésben vizsgálja, és ezzel az élettudománya kitör a kozmoszba. Na most nézzük az első konkrét kérdést. A nap a hivatalos lexikonok, értelmező szótárak tudományos értelmezés szerint fénylő gázgömb, ami energiát termel magreakciók segítségével. De ugye azért ennél több képet alkottam az évtizedes munkáim során, mert én a naptevékenység eredetével foglalkoztam. És miután rengeteget számoltam, 7-8 éven keresztül egyszer csak föltűnt nekem, hogy a nap tevékenysége, aminek az eredetét keresem, hogy az a napnak a tevékenysége. Ez föl tudott tűnni. Pedig nyilvánvaló, de sokszor az ember nem mindig veszi észre azt, ami az orra előtt van, sokszor az a legnehezebb, hogy a nap tevékenysége, a napnak a tevékenysége, ez a nap esetében öntevékenységet jelent, és az öntevékenység az, amitől az élő macska él, és az, ami a halott macskában nincs meg. Mi ez a naptevékenység? A naptevékenység sötét, hideg napfoltok, körülbelül 11 éves ciklusban termelődnek. Van, amikor egy napfolt sincs, van, amikor 100-200 napfolt tarkítja a nap felszínét. Ezekben a napfoltokban erős a mágneses tér. A nap egészét átható mágneses tér 11 évenként megszűnik, eltűnik, mint a soha nem lett volna, majd pedig meg se kottyan neki, hogy a teljesen eltűnt mágneses tér újra termelődjön, mint hogyha sohasem tűnt volna el. És ezek a mágneses térek rendkívül összetettek, óriási információtartalmúak. Egyszer egy könyvben azt olvastam, a nap ugye plazmából áll, nem is gázból, mint ahogy egyébként nyilván tartják, mert nyilvánvaló, hogy plazmából áll, elektromos, mágneses tulajdonságokkal bír, és egyszer egy plazmafizikáról szóló könyvben azt olvastam, hogy a plazma a világegyetem legkomplexebb anyagfajtája. És akkor így olvastam, te jó ég, hát akkor én ki vagyok, hogyha a plazma az, ugye a legkomplexebb. Én eddig azt hittem, hogy az emberi agy, ugye sokszor azt olvasni. Hát szóval így képet alkothatunk a plazmáról, hogy hát ott is van valami, és hihetetlen mennyiségű információ van egy olyan mágneses térben, ami pontról pontra más irányú és más erősségű. És az egész 700 000 kilométer sugarú napban ezt megadni, hát az óriási információ mennyiség, és ráadásul pillanatról pillanatra változik. Olyan, mint tényleg, mint egy emberi agy. A napkitöréssel kapcsolatban állnak a napfoltokkal. Ezeket teljes napfogyatkozáskor lehet a legkönnyebben megfigyelni. Ilyenkor a nap fényes korongját éppen eltakarja a hold, pont olyan távolságban van, és felvillan a nap rejtett koronája. Itt van egy pár napfolt, nagyobb napfoltok, és az egyenlítő környékén egy pár kisebb. És akkor ez egy ilyen röntgensugárzásban jobban lehet látni, hogy itt vannak a napfoltok, és ezek a mágneses erővonalak, amik a napfoltokat összekötik, és rendszerint ezek között szokott napkitérés föllépni. A hivatalos elmélet szerint valahogy a nap légkörből felülről erednek a napkitörések, tehát valahonnan innen lefelé. Én pedig nem azért, mert szándékosan keresem azt, hogy valami újat mondjak, de nekem
egy olyan elméletet kellett, hogy alkossak, amikor megpróbáltam megérteni, hogy honnan van ennyi energiája, hogy csak a nap belsejéből jöhet, tehát pont fordítva, mint ahogy eddig mondták. Itt van például ugye egy erővonal köteg, egy napkitörés esetén, és itt középen van egy fényesebb energiafelszabadulás központ. A napfogyatkozás idején ugye hirtelen fölbukkan az a napkorona, amit egyébként nem látunk. Tisztára olyan, mint egy titok. Addig nem látszik semmi belőle, és amikor eltűnik akkor a nap, akkor ragyog fel a napkorona. És ebben a napkoronában szabad szemmel lehet látni, 2-3 percig tart egy teljes napfogyatkozás, és lehet látni, hogy forró anyagcsomók dobálódnak ki belőle, mozognak kifelé, és több helyen is, és akkor ez olyan, mint hogyha, ugye tudjuk, hogy ez tűz, olyan, mint egy tűzcsóvák dobálódnak ki, és erről alkothatta a meglátásom szerint az emberiség annak idején azt a képet, hogy egy sokfejű sárkány tüzet okádik, mert valóban itt egy élőlényről van szó, a nap egy élőlény, ahogy azt mindjárt majd szeretném érzékeltetni, és ez az élőlény, ez több száján tűzcsóvákat dob ki, ezek a napkitörések szaknyelven. Na most, hogy alulról jönnek valóban a napfoltok föl a felszínre, ugye ez az ábra jól mutatja, itt van ez a legkorábban, egy kicsit később, még egy kicsit később, még egy kicsit, még egy kicsit később, tehát ez félreérthetetlen, hogy nem fölülről indulnak ezek a folyamatok, ezt most nem mondom el, de nézzük meg itt egy filmfelvételt, itt láthatunk egy napkitörést, ez a fényes valami, és figyeljük, itt van egy kis halványfényesebb rész, és most gyorsan így filmszerűen sok diát egymás után szeretnék lejátszani. Igen, látjuk, hogy ott följebb mozog egy fényes kis csomó, anyagcsomó, dobja ki fölfelé, és utána robban föl. Látható volt? Tehát teljesen olyan, hogy alulról jön és fölfelé. Hát én úgy érzem, hogy ez teljesen alátámasztja az elméletemet, nem csak én vagyok így vele, hanem egyre többen kezdik fölismerni, hogy valóban. És felfedeztem, hogy ezek a napkitérések a nap magjából indulnak, és miközben a nap magjában a nap öntevékeny módon létre tud hozni, be tud indítani olyan anyagáramlásokat, amelyek a mágneses teret újra termelik és eltüntetik. Tehát egy olyan helyen, ahol nem volt anyagáramlás, a nap beindít egy olyan anyagáramlást, ami pont megfelelő ahhoz, hogy az összes többivel összjátékban éppen arra vezessen, hogy az összes mágneses tér az egész napon eltűnjön egy pár év múlva, és pontosan nullára rendeződjön, mint ha soha semmi nem lett volna. Mint hogyha egy óceánból hirtelen megjelenik mondjuk egy délibáb, az egész délibáb eltűnik, utána kisimul a vízfelszín, nem történt itt semmi, kérem szépen soha. Utána, ahogy eltűnt és kisimult a felszín, újból megjelenik egy másik délibáb, na körülbelül, és ez így megy 5 milliárd éve. És már 5 milliárdszer ezt a mutatványt végrehajtotta a nap, és még eddig senkinek nem tűnt föl, hogy miért van, hogy ennek valami a fizikán túlmutató jelentősége van. Mindenesetre én fölvetettem, hogy ha a nap képes ilyen belső áramlásokat beindítani, akkor ezek az energiatermelő magban hőhullámok termelésével járnak. Ezek a hőhullámok sűrűn termelődnek, egy 11 éves ciklusban több is, és mivel ezeknek az élettartamát kiszámoltam, és több millió évig él egy ilyen hőhullám, és nem simul ki gyorsan, nem cseng le, nem oszlik el a környezetével, tehát akkor, mivel folyton újra termelődik, de még az előzők nem csillapodtak le, képesek ezek összeadódni. És megírtam az egyik cikkemben, hogy ezeket érdemes lenne összeadni, mert ezek biztos, hogy összeadódnak a valóságban, hogy mi jön ki. Egy amerikai professzor 2007-ben, Robert Ehrlich, kiszámolta, összeadta ezt az általam jelzett számítást, elvégezte, és meglepetésre is a tudományos világban ez egy kisebb világszenzáció volt, hogy 41 000 éves és 100 000 éves periódus jött ki, pontosan, mint a földi jégkorszakok periódusa. Úgyhogy a New Scientist-ben egy egész oldalas cikk jelent meg, amiben sűrűn emlegették a nevemet. A nap szívének dobbanásai címmel az Élet és Tudományban is megjelent egy kétrészes két cikk, és ez egy fordulatot is jelent a naptevékenység kutatásában, azóta sok újabb eredmény is igazolta az ezeket a jóslataimat. Na most akkor, miután foglalkoztam 20-30 éve a naptevékenység eredetével, és rájöttem, hogy a naptevékenység magának a napnak a tevékenysége, próbáltam megérteni, hogy a napnak a tevékenysége, de az, hogy itt valamit meg kell érteni, azt is meg kellett értenem.
mert ugye természetes, hát naptevékenység. Na de ugye egy idő múlva, és most elmondok egy olyan gondolatot, ami 20 évig tartott, hogy erre a gondolat földerengett a láthatáromon. 20 éves kitartó szellemi erőfeszítés meghozta a gyümölcsét, egy mákszennyi kis gondolatot. És ez a mákszennyi kis gondolat a következő. Hogyan képes a nap beindítani a saját testében, elindítani egy áramlást? Ugye mivel nyúl oda? Amikor én meg akarok fogni valamit, fogom a karomat, kinyitom, megfogom. De a nap, amikor a mozdulatlan magjában el akar indítani egy folyamatot, mivel nyúl oda? Hát ott a napnak nincsen karja, de különben is. A nap mint egész nyúl oda. Hát, hogy mint egész? Hát az egész, de hát az a fizikában csak részt tud hozzányúl az egyik rész a másikhoz. Hát mi az, hogy az egész? Az egész nap? Hát az, itt ugye, ahol az ember zuhan, és akkor lassanként azonban, ahogy egyre közelebb kerültem, rengeteg sok munka révén, ahhoz, hogy a kérdést úgy lehet pontosabban megfogalmazni, hogy hogyan képes a nap beavatkozni fizikai folyamatokba. Mivel lehet egy fizikai folyamatba beavatkozni, hogy a fizikai alapon várható folyamattól eltérés jöjjön létre. Mivel, hogyha minden, ami fizikai, az fizikai alapon működik. Mivel avatkozik be, hogyha itt nem fizikai következmény jön létre? Hogyan hat az egész a részre? Hát egyáltalán meg lehet ezt oldani? Rájöttem, hogy egész biztosan, mert például, ugye amikor én megfogok valamit, akkor lehet, hogy a karom fogja meg ezt a valamit, de a karomat én, mint egész mozgatom. Tehát a naptevékenység az eredet az olyan, mint az, hogy én, mint egész, hogy vagyok képes a karomat mozgatni. Érthető? Na hát ez kb. 20 évbe telett, amíg ez derengett. De szerintem így, ahogy van, most már sokkal tisztában látom, nem tudom mennyire könnyen érthető, hogy itt valami nagy, mélyreható gondolatról van szó. Érthető az? Hogy legalább az, hogy mély. Nem? Nem a szokásos jellegű, hanem hogyan képes az egész a részre hatni? Na, erre választ találtam, azért merek ilyen bátran előállni ezzel. De miközben még a választ még nem azt mondom, hanem miközben ugye így felfedeztem, hogy a nap maga is élő lény lehet, közben, és akkor így minden csillag, és akkor tulajdonképpen a világegyetem élő természetével elkezdtem foglalkozni. Kirajzolódott előttem, hogy szinte az egész külvilág tele van kozmikus életformákkal. 2008-ban megjelent erről egy tanulmányom, egy könyvnek egy fejezetére fölkértek, hogy írjam meg erről a témáról. Tele van a világegyetem kozmikus életformákkal, minden a világon majdnem, hogy él, bár nem minden szó szerint, mert mondjuk egy tárgyak nem, de a kozmikus vákuum maga is egyfajta életformának tekinthető, tehát az az űr, ami itt most betölti a teret, és amit a lélegzetvételkor magunkba szívunk, ez az űrben is ott vannak azok a kvantumvákuumos, virtuális részesek és folyamatos kvantumvákuum folyamatok, amelyektől a kvantumvákuum él. Tehát az mindenhol ott van, és körbeveszi az élettelen tárgyakat is, tehát minden él, de közben van élettelen is, ugye? Tehát ez már így kezd konkretizálódni. Na most, de nem csak a külső világban van így, hanem a belső világban is, mert sejtekből állunk. És hány sejtből áll az emberi szervezet? Könnyű kiszámolni. Ugye, hogyha 1000 centiméter egy sejtnek a mérete, akkor 1 köbcentiméterben 1000x1000x1000, vagyis 1 milliárd sejt van, mivel a testünknek a térfogata majdnem 1/10 köbméter, vagyis 100 000 köbcentiméter, ezért 100 000-szer 1 milliárd sejt van, tehát 100 000 milliárd sejtből állunk. 100 000 milliárd élő sejtből állunk, minden egyes felnőtt ember, nagyságrendileg ennyi sejtből áll. Egyetlen egy sejt másodperc, kiszámoltam, nagyon fölkeltette az érdeklődésemet a sejteknek a világa, és kiszámoltam, hogy egyetlen egy sejt másodpercenként több százezer vagy több millió elemi biokémiai folyamatot kell, hogy beindítson magában a fizikaitól eltérő pályán, tehát azt, amit a napnál olyan 20 évig tartott, hogy megértsek, ugye azt a sejtek másodpercenként több százezer ilyen folyamatot indítanak be, beavatkoznak a fizikai folyamatokba úgy, hogy ne a fizikai irányba menjen, mert akkor ők meghalnak, hanem a biológia az élet irányába, hogy fenntartsák a távolságokat a haláltól,
hogy az életképességüket újra termeljék, mert fokozatosan ők is fizikai testből állnak, és bomlanak le, és szépen elbomlanának, és halottá válnának, hogyha nem élnének, és nem indítanának be folyamatosan, teljes gőzzel életfolyamatokat magukban, amik eltérnek a fizikaitól, másodpercenként több százezret. Egy másodperc alatt. És ahhoz, hogy beindítsanak egyet, ahhoz döntést kell hozni. A sejtek másodpercenként több száz döntést hoznak. Ráadásul majdnem tökéletes döntéseket, mert nagyon ritka az, amikor egy sejt nem dönt jól, mert annak ugye betegség lehet a következménye, de természet szerint az élőlények azért általában inkább egészségesek. Úgyhogy a tökéletesség szintén szélső határán suruló természeti lényekről van szó. A sejtek olyan kapcsoló, honnan tudják, hogyan képesek a sejtek arra, hogy tudják, hogy milyen alapon döntsenek, hogy mi az, ami az életnek kedvező. Ugye a sejtek alatt már nincs semmi. Az elemi kémiai folyamatok, biokémiai folyamatok alatt, a molekulák, atomok alatt csak a kozmikus űr van. Csak a kozmikus űr, a kvantumvákumot átható életelv, életerő, a Bauer elv, ami mindenhol jelen van az egész világegyetemben, csak az lehet képes arra, hogy megmondja nekik, hogy mikor mit tegyenek. Tehát tulajdonképpen az élő sejtek azok képesek a kozmikus életelvet átváltani a mikroszkopikus világból, ugye a sejt már makroszkopikusnak tekinthető, egy makroszkopikus világba átmenteni az egész világegyetemet átható kozmikus életerőt, a kvantumvákuumon keresztül. Na most az, hogy a sejtek valóban ilyenek, azt nem csak én találtam ki, hanem az utóbbi évtizedekben rohamosan nő, és a legkomolyabb fizikai szaklapokban jelennek meg komoly tanulmányok, kísérleti, tapasztalati és elméleti úton egyaránt a sejtek értelmes tevékenységéről. Fizikai szaklapokban is. Arról, hogy a sejtek intelligens lények. A sok szempontból felülmúlják az emberi képességet. Ki az, aki másodpercenként több százezer helyes döntést tud hozni? Ugye? Nincs olyan élőlény, nincs olyan a sejtek kivételével. Ugye, mert egy ember ugye másodpercenként egy döntést, hogyha hoz, ugye, de hogy az ráadásul a tökéletesség szélső határosulóan jó legyen, hát ugye az szinte, ugye mai világban szinte elképzelhetetlen. Pedig ilyen sejtekből állunk. Na most ezek a sejtjeink a kozmikus életerőből, a kozmikus életelvből, az egész világegyetemet átható Bauer elvből tudják azt, hogy hogyan döntsenek, mert az életelv ugyanúgy áthatja a világot, mint ahogy a fizikai elv áthatja a világot, és minden tárgy tudja, hogy hogyan kell fizikailag viselkedni. Ugye, hogyha ezt lejtem, nem kezd el képtelenül viselkedni, hanem úgy, hogy a fizikatörvény előírják. Mert a fizikatörvény is áthatják a világegyetemet, és megmondják a testnek, hogy hogyan viselkedjen, illetve hozzá tartoznak a testhez. A test nem egy különálló valami a légüres térben, hanem ezek a láthatatlan szervező erők, amik mindent összekötnek, a sejtben is ott, vagy a tárgyakban is ott vannak, és megmondják nekik, hogy hogy viselkedjenek. Ugyanúgy fizikai testeknek fizikai törvények irányítják a viselkedését, az élő szervezeteknek az életelv mondja meg, hogy hogyan viselkedjen, itt tudnak a sejtek élő módon dönteni. Tehát ez azt jelenti, hogy kívül a külső világban, a látszólag a fénylő gázgömbök helyett élő szerveződéseket fedeztem föl, mögöttük ugye az élő csillagvilágot, mögöttük egy élő világegyetemet, ami a maga a vákuum, hogyha él, akkor az egész világegyetem él, és belül a belső világban élőlényekre bukkantam, szintén sejtekből állunk, és a sejtek mögött pedig ott van megint maga az élő világegyetem. Érthető? Tehát így az élőlények vagyunk egy élőlényben, és bennünk olyan élőlények vannak, akik ennek az élőlénynek az alapja, illetve a kapcsolódó körfolyamatban az egyik elemei ennek a körfolyamatnak, amiben ez a kozmikus élet a soksejtű életre rákapcsolódik az egysejtű életen keresztül. Oda és vissza egyaránt. Élőlények vagyunk egy élőlényben, és bennünk is élőlények élnek. Na most jönne akkor az előadásom második része, az emberiség jövője. Tehát ez volt egy ilyen előzetes bemutató. Második, a természetről, a világegyetemről, hogy az élő világegyetem más távlatokat mutat. Második rész, az emberiség jövője. Az anyagi civilizációban most élünk, a 21. században, most már megközelítette a korlátait. Nem lehet ezt ebben az ütemben növelni, de még fenntartani sem, mert az erőforrások végesek és kimerülnek. Az anyagi fejlődés lázasan ment előre 400 évig, de meg kell torpannia. Nem azért, mert
bárki azt úgy gondolja, hanem a természet mondja ezt. Az anyagi fejlődésnek meg kell állnia. És ez parancs, a természet törvénye mindenhol, a világegyetemben, bárhol van, az emberiséghez hasonló civilizáció ugyanúgy vonatkozik. Tehát az anyagi fejlődésnek a távlatai korlátozottak, és már elértük ezeket a korlátokat, hogy megközelítettük. És mi jöhet utána? Hát akkor mi lesz az ember? Mi lesz a fejlődése? Hát nem marad más, kénytelenek leszünk ráfanyalodni a lelki-szellemi fejlődésre, hogyha fejlődni akarunk, mivel az anyaginak megjönnek a korlátai, tovább akarunk fejlődni, marad a lelki-szellemi fejlődés. Emberi mi voltunkban, élőlény mi voltunkban, értelmes lény mi voltunkban kell fejlődnünk. Ennek azonban nincsenek korlátai. A Földnek a fizikai erőforrásai nem korlátozzák azt, hogy szellemileg, lelkileg meddig fejlődünk. Tehát a lelki-szellemi fejlődés nem 400 évig fog tartani, ami alatt óriási tudást halmoztunk föl az anyagról, hanem évmilliárdokig. Évmilliárdokon keresztül fogunk még szédületesebb ütemben fejlődni, lelkileg és szellemileg. És hogyha van másik civilizáció a világegyetemben, majdnem biztos, hogy ők is abban a korszakban, vagy ők már abban a korszakban vannak, ahol a lelki-szellemi fejlődés már folyik egy pár évmilliárd éve. Egy pár milliárd éve. Tehát lehetséges, és azért nem találjuk a kapcsolatot, mert mi pont a mélyponton vagyunk, ugye, a materializmus tetőpontján, és a lelki-szellemi fejlődésre hát a legtöbb ember még nem is látja a halvány esélyt sem. Ezért gondolom, hogy erőt tud adni az előadásom, mert egy teljesen más távlatot mutat meg, ráadásul nem egy önkényes megítélés alapján, hanem olyan megítélés alapján, hogy az anyagi fejlődés korlátozott, mert a föld erőforrások korlátozott. Senki nem vitatja. De ebből le kell vonni a következtetést, hogy az anyagi fejlődés természetadta módon korlátokba ütközik, és már közel vagyunk, marad a lelki-szellemi fejlődés. Föl kell mérnünk, hogy ez milyen távlatokat jelent. Ugye vannak, akik azt mondják, hogy az ember akkor éli az igaz életét, hogyha a benne levő, ugye az amerikai, a benne levő potenciált, a benne levő képességeket, emberi képességeket ki tudja teljesíteni. Hát az is egy ember próbáló feladat. De az, hogy közösségileg kipróbálják, hogy az emberiségben milyen képességek rejlenek a közösségi együttműködésben, az emberiség szintjén, hogy minden ember együttműködik, hát ezt még nem olyan próbálták elgondolni. És az, hogy az évmilliárdokon keresztül ez így mi történhet? Hát ez lélegzetelhető. Messze túljár. Hogyha a csillagvilág végtelen, ez sokkal végtelenebbnek látszik, mint az, hogy elgondolni, hogy egy galaxis az hány fényévre van, az kismiska ahhoz képest, hogy az emberiség mire képes, hogyha összefog egy milliárd év alatt. Az életnek az alaptörvénye, a Bauer elv azt mondja, hogy minden élőlény, minden pillanatban, minden energiáját mozgósítja az élet érdekében, hogy a távolságát a haláltól fenntartsa. Tehát, amikor ezt elolvastam, akkor megértettem, hogy ez hadüzenet a tunyaság ellen. Mert minden fűszál, minden energiáját mozgósítja, hogy fűszál legyen a javából. Ugye? A diófák, igazi diófák. Csak egy élőlény nem igazán az, ami a modern ember. A materializmus mélypontján. Mi elidegenedtünk magunktól. Van elidegenedett diófa? Nincs. Elidegenedett fűszál? Nincs. Elidegenedett ember? Hát túl sok van. Tehát az életnek a parancsa viszont az, hogy minden élőlény, amennyiben élőlény, teljes képességét mozgósítja, és ez a normális természetszerű állapot reggeltől estig. Tehát nekünk ez lehetőségünkben áll. Sőt, a természet ezt akarja tőlünk. Tehát ennek előbb-utóbb meg kell történnie. Tehát akkor, amikor erre rájöttem, akkor rájöttem arra is, hogy a fogyasztói, a tunyaságra, a kényelemre építő társadalomnak vége. Mert ez még tengődhet egy darabig, de a természet törvényei azok erősebbek, mint a társadalmi törvények. A természet törvényei leröpítik ezeket a furcsa beidegződéseket, amiket most a mostani társadalom ránk kényszerít, és vissza fog térni, ahogy egy fűszál visszatér, amikor letapossák, és visszatér utána, visszanyeri az eredeti állapotát. Az emberiség is vissza fogja nyerni az eredeti állapotát. A minden fizikai test, tehát láthatatlan fizikai törvények hajtanak. Minden fizikai test össze van nőve ezekkel a fizikai törvényekkel. Mi, mint élőlények, össze vagyunk nőve
persze a minden test, minden törvény, minden természetű össze vagyunk nőve nem csak a fizikai törvényekkel, hanem a biológiai törvényekkel és az életelvel is. És ez pedig, hogyha az összes fizikai törvény a legkisebb hatás elvéből vezethető le, a tehetetlenség elvéből mondjuk, hogy egyetlen egy élőlény sem járul hozzá ahhoz, hogy a pályáját módosítsa, ugye a leeső kő szabadon esik, és nem fektet be energiát, hogy most más pályát kövessen. A leeső madár viszont fokozatosan minden időlépésben, minden időszakasz alatt módosítja, és fokozatosan kinyitja a szárnyait, és más pályát vesz föl. És végül is visszanyeri a magasságát, a kezdeti magasságát, mert hogyha az jó volt neki, hogy áttekintést adott neki a táj fölött, akkor ezt vissza fogja nyerni, és ez tulajdonképpen jelképes, mert ugyanúgy minden élőlény, minden életfolyamata visszanyeri azt a távolságát. A fehérjék 20 perc alatt lebomlanának, de nekünk az életbevágó lenne. Folyamatosan helyreállítjuk a fehérjéinket. Állandóan mozgósítjuk az energiát. A sejtjeink szinte a tökéletesség szélső határán dolgozva sütik az újabb, finomabb, frissebb fehérjéket. Ugye, csak nekünk, mi, akik szinte az istenek vagyunk a sejtjeinkhez képest, ugye egy magasabb lény, egy magasabb szerveződés, de miféle istenek? Nem tudjuk, hogy mit tegyünk. Pedig az életünkről van szó, és peregnek az évek, peregnek a percek, és tudnunk kell, hogy mi ez az egész, mielőtt lehull a függöny, de nem tudjuk, és ez már így megy 2000 éve, vagy 3000 éve. Erről is szó lesz. Miért gondoljuk, hogy a világegyetem élettelen? Mert a fizika törvényei mindenhol érvényesek. De az, hogy léteznek a biológiának törvényei, még nem vizsgálták meg. Eddig még elmulasztották. Érdeklődés hiány elmaradt. De Bauer Erwin így is felfedezte, és hogyha az életünk ugyanúgy, ahogy minden fizikai testé a fizikai törvényből fakad, ami áthat, mint egy égő gyújtózsinór áthatja az egész világegyetemet, akkor az élet törvényei is, mint egy égő gyújtózsinór áthatják az egész világegyetemet, és minden élőlény ebből él. Ennek az élet égő gyújtózsinórnak a megnyilvánulása, tehát akkor a mi életünk is egy kozmikus láng a végtelen távlataiban. Az élet a fizikai világnál mélyebb szintről indul, a kvantumvákuumnál mélyebb szintről, a kvantumvákuumban csak onnan indulhat el, a kvantumvákuumból, erre majd visszatérek, mert nem, most nem is térek ki előle, mert mi történik, amikor a fizikai világról, na nézzük csak, azt mondják, hogy minden csak a fizikai törvényei irányítanak, tehát a világegyetem él. Amikor ezzel szembe kellett néznem annak idején, akkor egy idő múlva, egy 10-10-valahány éves munka és erőfeszítés következtében rájöttem arra, hogy nem lehet, hogy amit mindig is tudtam, és szerintem mindenki tud, hogy nem lehet, hogy csak a fizika törvényei érvényesek, a tehetetlenség elve, a legkisebb hatás elve, mert nem arra törekszik egyetlen egy élőlény se, hogy a tehetetlenség elvét valósítsa meg, bár a kényelmes ember inkább ebbe az irányba is halad, hanem az, hogy a lehető legnagyobb energiával, a lehető legtovább éljen. Vagyis a legnagyobb hatást, valahogy a legnagyobb mozgósító erőt tudja elérni, ami a legtovább tart, és a legnagyszerűbb lesz. Ugye, pont az ellenkező a legkisebb hatás, a be nem avatkozás tehetetlenség elvének. És akkor rájöttem arra, hogy az, hogy a kisujjamat, hogyha élettelen lény lennék, ugye egy gépezet, mint ahogy most tanítják, ez egyszerűen hihetetlen, de ez most az általános, az uralkodó vélemény. Hogy minden egyes ember csak egy gépezet, és nekünk nincsen szabad akaratunk. Na de én rájöttem arra, senki nem jött rá, én nem tudom, hogy lehet az, hogy nem jöttek rá az emberek, de ez egy óriási tanulság, és remélem, ez egy olyan tanulság, amit haza lehet vinni, mint egy kincset, mert ez belevilágít abba, hogy mi valójában nem vagyunk szükségképpen vereségre ítélve, mert szabad akaratunk van. Hogyan tudom bebizonyítani? Úgy, hogy kérem szépen, ha én élettelen gép lennék, akkor az, hogy én hogyan viselkedek, hogy mi történik a kisujjamban, azt a fizika törvényei mondanák meg. Tehát az szerint, hogy mit vacsoráztam, vagy mit reggeliztem, az különböző atomok, amik a szervezetemben vannak, úgy lögdösödnének hőmozgással, hogy aztán ennek következményeképpen alakulnak ki a kisujjam viselkedése. Én azonban meg tudom mondani, csodák csodája, előre látok a jövőbe, bár jó sok állítólag nincsenek, de én meg tudom mondani, hogy a következő másodpercben be fogom hajlítani a kisujjamat. És akkor számolok egyig, tessék. Sikeresen végrehajtottam egy kísérletet,
Ugye? Előre láttam, hogy be fogom hajlítani, és képes vagyok megismételni a fizikában a kísérleteknek az alapelve, hogy egy kísérlet nem kísérlet, csak hogyha meg van erősítve. Tessék, meg tudom ismét megerősíteni. 1, még egyszer 1. Mindig akkor, amikor akarom, akkor tudom. Sőt, hogyha független laboratóriumban is meg kell erősíteni, bárkit megkérhetek arra, hogy erősítse meg azt, hogy be tudja hajlítani akaratával a kisujját. Mert a fizikusok szerint ez lehetetlen. De még az ember, és ezt tanítják, így kiállnak így a tanszékvezető, meg a filozófus, meg az egyéb professzorok, és mondják, hogy szabad akarat nincs. És a gyerekek hallgatják, tényleg, hát nincs, hát akkor nincs. És nincsen, hiába berzenkednek, nem találják a kifogást, nem találják a fogózót, hogy lehet megszáfolni. Nekem sikerült, de nem kell hozzá különösebb elmél, nem kell hozzá zseninek lenni, hanem egyszerűen csak a józan észre van szükség. Valahogy nekem talán szerencsém volt, hogy a jobb híján ráfanyalodtam a józan észre. Ugye, mert nekem senki nem mondta, hogy józan ész az milyen értékes kincs. Ugye én tulajdonképpen nem is szitták különösen a józan ész, de ugye inkább a tudományos ész az, amit így az ember élni akar. Valószínűleg mások is így vannak, és ezért nem veszik észre, hogy a józan észre kellett volna gondolkodni. Mert a józan észben benne van. Na most akkor. Tehát a kísérletet be tudom hajlítani, és akkor hajlítom be, amikor akarom, és ezt akárhányszor be tudom bizonyítani. Tehát ezzel a materializmus porrá van zúzva. Az, amit évszázadokon keresztül le akarnak tolni az emberiség torkán, azt egy ilyen egyszerű, a józanész ennyire fényesen hatékony tud lenni. Nincs az a materialista, aki ezt megszáfolja. Na de mégis hogy megy? A materialista mit mond? És itt jön az, hogy ami már nehezebb dió, ami már nem csak józanész, a materialista azt mondja, na és Attila, hogy csinálod ezt a kis behajlítást? Mondd csak el nekem. Mert hogyha az akaratod láthatatlan, ugye azt mondod, hogy láthatatlan szervezőerő, ugye akkor az akaratod valami láthatatlan, akkor olyan, mint egy kísértet. És akkor a kísérteted az lenyom az agyadban egy billentyűt, és a billentyűd ugye az, amelyik megteszi azt, hogy elindítja azt a bioáramot az agyadban, ami aztán idegi ingerületként végigfut az izmokhoz, és ami aztán az izmokat behajlítja. Tehát az egésznek a döntőpontja az, hogy az akaratom, a szellemem beavatkozik, lenyom egy billentyűt az agyamba, és így elindul az ingerület. Onnantól kezdve már fizikai folyamat. De az, ahogy a szellemem lenyomja a billentyűt, az a döntőpont. És az nem lehetséges, mondja nekem a materialista, mert egy kísértet nem tud anyagi billentyűt lenyomni, mert a kísértetnek, hogyha szellemujjai vannak, ugye a kísértetek azok úgy közlekednek át a falon, ahogy akarnak, de azt nem tudják megtenni, hogy beleütközzenek a falba. Tehát, hogyha egy zongorázni akar egy kísértet, mindig keresztül fut az ujja, és nem szólal meg a zongora, az Istennek se, ugye szegény kísértet nem tud zongorázni. Hát akkor hogy tudja ugye, az ember az agyában lenyomni a billentyűt? Na most ezen is kellett töprengenem egy pár évig, összeszednem a maradék józan eszemet, és aztán utána nézni a szakirodalomban, hogy hogy lehet ezt megérteni. Hogy az akarat az nem kísértet, mert kísértetek lehet, hogy nincsenek, de az akaratnak van különböző akaraterő fokozatok léteznek, és az akaratnak van energiája. Az akaratnak van energiája, az energia az munkavégző képesség. Mind tud munkát végezni az akarat? Hát a pingponglabdát nehezen tudja mozgásba hozni, bár egyesek szerint létezik pszichokinézis. De hogy az agyamba hogy tud beavatkozni és elindítani egy folyamatot, ez ugyanaz a kérdés, mint a nap hogyan tud beavatkozni és elindítani a magjában egy anyagáramlást. Hogyan tudok ezt? Nem tudok hatni magára az anyagra, hogy én fogok egy atomot vagy egy molekulát és arrébb lököm az akaratommal. Ezt így nem tudom megcsinálni, mert a tudatom nem képes az atomokat táncoltatni. De arra képes vagyok, hogy ezt az energiát, amivel az akaratom rendelkezik, azt a kvantumvákuumban részecske párkeltésre fordítsam, amit 1925 óta ismer a kvantum elektrodinamika, és minden fizikai erő így működik. A részecske párok, részecske-antirészecske pár, aminek, hogyha egyesülnek, akkor az energiát szabadul föl, tehát ezeknek a keltéséhez energiára van szükség, semmi másra. Energiája van az akaratomnak, létre tud hozni részecske-antirészecske párt, és a kvantumelektronika leírása szerint minden fizikai erőt is ilyen részecske-antirészecske párok cseréje indít el. Úgy a fizikai kölcsönhatások ilyen virtuális részecskék cseréjével értelmezettek. Ez a legjobb elmélet, ami létezik. Tehát az összes fizikai erő is ilyen folyamatban jön létre, hát akkor
akkor ugye ugyanez képes arra, hogy olyan fizikai erőt hozzon létre, amit biológiai ok indít el. Tehát képes vagyok az akaratommal, de csak is a kvantumvákuumra tudok hatni. Arra a hártyára, ami elválasztja az anyagi világtól, mert ez egy mélyebben van az akaratom, mint ez a hártya, és akkor innen hatok itt szabadon tud teremteni, ez fizikai törvény nem korlátozza, ez itt a leglényegesebb pont, mert a Heisenberg-féle határozatlansági reláció szerint egy bizonyos ideig, egy bizonyos energiával, hogy a kettőnek a szorzata kisebb, mint a Planck-féle hatáskvantum, szabad a gazda. Fizika nem mondja meg, hogy mi legyen azon a határon belül. És akkor erre azt mondják, hogy azon a határon belül ok nélkül történnek a folyamatok. Én azt mondom, hogy ilyen nincsen, hogy valami ok nélkül történik. Hogyha fizikai oka nincs, akkor biológiai oka kell, hogy legyen. És erre szükség is van, mert különben hogy tudnám a kisujjamat pont akkor behajlítani, amikor akarom? Na szóval itt ezek már nagyon mélyreható gondolatok. Tényleg érthető, hogy sokan, vagy nagyon sokan ezt nehezen tudják fölfedezni, és nehéz megérteni is, azért, mert a természet, a világegyetem mély. Hihetetlenül mély. És ilyen mélységbe el kell menni ahhoz, hogy és ez szokatlan még, ugye, mert nem szoktunk, az elmúlt 400 évben leszoktunk arról, hogy ilyen mélyen gondolkozzunk. Most újra meg kell tanulnunk mélyen gondolkodni, mert most a biológiai évszázadában élünk. És van egy másik tény is, ami szintén elkerülte a figyelmet, ez pedig az, hogy a társadalmunk a munkára épül. És az, hogy én például naponta 8-10 órát dolgozzak, vagy a legtöbb ember naponta 8-10 órát dolgozik, hogy ne véletlenszerű, ötletszerű legyen, hogy most dolgozok, de most nem dolgozok, mert az atomok most így lőttkölődnek össze-vissza a szervezetembe. Ugye, hát csoda lenne, hogyha én 8 óra hosszig oda tudnék valamire figyelni, vagy egységes tevékenységet folytatni. Hát az atomok azok hogyan szedik magukat ráncba, hogy most akkor hagyjanak engem dolgozni, miközben nekik lögdösödni valójuk van, mert a termodinamika azt mondja, hogy kérem szépen, ugye a hőmozgás, az vaktába kell, hogy történjen, nincs mese, nem kell itt részrehajlani, hogy most munkavégzés, meg ez, meg az, olyasmit nem ismerünk a fizikában, ilyen nincsen. Ugye? Mégis képes a legtöbb ember, nem mindenki, tisztelt a kivételnek, munkát végezni. Vagyis célszerű, értelmesnek látszó tevékenységet. Ugye? Tehát, na most, hogyha ez nem így lenne, akkor a társadalom hát nem igazán tudna működni, és ez is valahogy szerintem egy alapvető tény, ami nem kerülheti el egy olyan valakinek a figyelmét, aki a józan eszét használja. És akkor még szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy ez a megoldás, amit a kisujjam megmozdítására találtam, ez alkalmas arra, hogy a napot képessé tegye arra, hogy beindítson egy áramlást a magjában, a kvantumvákuumon keresztül, részecske párkeltéssel, a nap akaratával, a nap lelki, szellemi, biológiai energiáival. És ugyanez a folyamat az, ami az ősrobbanást beindítja, mert a mostani modell szerint az ősrobbanást egy kvantumfluktuáció hozza létre a kvantumvákuumban, magától ok nélkül létrejön egy olyan fluktuáció, ami pontosan az ősrobbanásra vezet. Ok nélkül. Mert azt mondom, miután ok nélküliség nincs, a tudomány azt mondja, hogy az okság törvénye az a legegyetemesebb törvény a fizikának, kivéve egy esetet, ugye ezt a határozatlanság reláció keretein belül, ott oktalanság van, akauzalitás. Ugye hát ezt nem, én azt mondom, hogy ezt ne tegyünk egy kivételt egy egyetemes törvénnyel, hanem hogyha annak nincs fizikai, akkor csak biológiai oka lehet, hogyha természettudományos keretek között vagyunk. Tehát az ősrobbanásnak is biológiai oka van. És ugyanaz a fajta ok, ami a kisujjam mozgását lehetővé teszi, ugyanaz a kozmikus vákuummal tudom mozgatni a kisujjamat, mint a nap a saját anyagát, és mint az ősrobbanás, ahogy létrejött. Tehát ez egy mélyreható megoldás. Túl van az anyagi világ gigantikus oksági láncán, a valóságnak az a területe, ami az atomoknál mélyebb, a kvantumoknál mélyebb helyen van, és ami az egész kozmikus vákuumon átérvényes, és mivel a kozmikus vákuumból csak egy van, ezért téren és időn kívül maga az az egy az, ahonnan indul az én akaratom, ugyanúgy, mint a napé, mint az ősrobbanás létrehozó, és mint mindannyiunké. Tehát egy új gondolkodás fog megszületni. Na most, mi bizonyítja azt, hogy a világegyetem él? Igazából nem kell feltétlenül a kvantumfizikának ebbe a biológiai alapú értelmezésére, nincs feltétlenül szükség ahhoz, hogy az ember érzékelje azt, hogy a világegyetem él. Mert időtlen érvek mondják, hogy a mindenség csak magától változhat. A csillagok, ugye egyrészt a mindenség változik, pantarei, minden változik, a mindenség változik, a mindenségen kívül nincs semmi, tehát csak magától változhat, tehát öntevékeny, tehát él.
Ezt mindenki bármilyen korban, különösebb előkészítés nélkül tudhatja. A csillagok gyújtatlan gyulladnak, ugye? Egyszer csak meg kigyullad egy csillag, vagy nóva csillagokat is lehet látni, ez tapasztalati tény, időtlen idők óta. Napfogyatkozáskor láthatóvá válik a nap élettevékenysége. Időtlen idők óta látható tény, évmilliárdok óta. A Földön az egy hely, amit közelebbről ismerünk, itt is zajlik az élet, ugye? Tehát tulajdonképpen azt látjuk, hogy a világegyetemben, a csillagok világában, a napon és a Földön élet, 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 élet. Ugye? Nem csoda, hogyha úgy gondolta az egész emberiség, az elmúlt 400 év kivételével, vagy az elmúlt 2-3 ezer év kivételével, hogy a világegyetem él. Nem csoda, mert ebben nyomós okok vannak mögött. Na most rájöttem ugye annak idején arra, hogy ezeket a naptevékenység eredetéhez szükséges anyagáramlásokba, az, hogy ezek az anyagáramlások hogyan fejlődnek az időben, tudom számolni, de csak akkor, hogyha beadom a kezdő lökést. Az első mozgató, akkor tehát én kellett, hogy legyek a programozó, ugye, aki beadja az első kezdeti perturbációnak nevezzük ugye szaknyelven. Tehát, na de hát a valóságban hol van az első mozgató? Ugye ahhoz, hogy ilyen 1000 kilométeres forró buborékok maguktól létrejöjjenek hőmozgás alapján, nem valószínű és lehetetlen, hogy pontosan, véletlenszerűen egy egész 1000 kilométeres körzetben pont ott összegyűjjenek a nagyobb sebességű molekulák. Erre az esély nulla. Ugye, amikor ezt elmondtam Bürokánban az Ambarszimán professzornak az egyik szemináriumán, akkor az Ambarszimán megállította az előadást, azt mondja, álljunk meg, itt egy fontos gondolatot hallottunk, legyek olyan kedves, ismételjen meg. Utána meghívott, hogy ezentúl minden héten, szombaton délelőtt 10-től 12-ig velem szeretne beszélgetni, ami rendkívül kitüntető volt, ugye, mert ő akkor a világ első 10 legnagyobb csillagásza közé tartozott. És van még egy olyan tény, ami szintén rendkívül figyelemre méltó, és könnyen megérthetjük, hogy ha a nap él, akkor az a napfény, ami a napot elhagyja, az egy élőlényt hagy el. Tehát valahogy, miután minden fény hoz információt arról, a fényforrásról, a napfénye hordoz információt arról az élő valamiről, tehát a napfényben valahogy az élet benne van. Olyan, mintha valami hologramon élőlények utaznának a napfényben felénk. És hogyha ez így van, akkor a napfény nem csak anyag és energia, nem csak hő és energia, mint ahogy mondják. És hogyha nem csak hő és energia, akkor az üvegházi paradicsom az megkap minden anyagot, minden tápanyagot, sokkal jobban, mint a szabadtéri. Megkap minden hőt, meg energiát, úgy el van látva, hogy lubiszkolhat benne, és lepipálhatja a szabadtéri paradicsomot, hogy mit akarsz, hát figyelj, hát én mindent megkapok, én edzőteremben vagyok reggeltől estig, gyakorlok, olyan szétrobbanok, én leszek aztán paradicsom. De nem, az a helyzet, hogy mégsem ő, hanem ő a sápatag csenevész, és az, akit ver az eső, meg a szél, ugye, és a nap néha ráragyog, az meg ízes, zamatos, az élettani hatása felülmúlhatatlan. Mitől, hogyha nem az anyagtól és az energiától? Fölrémlett bennem, hogy talán éppen azért, mert a nap él, és a napfényben van egy olyan életadó információ, ami kiváltja azokat a folyamatokat, aminek révén az élő paradicsom, a szabadtéri paradicsom élőbb. És hogyha ez így van, akkor egy kísérletet lehet tervezni, nem csak az üvegház, hanem egy szoláriumban neveljünk paradicsomot, szegény paradicsomok mondjuk nem, és talán nem is kell feltétlenül megvalósítani, de nem lenne nagyon drága, ahhoz képest, hogy tudományos jelentősége óriás, és az állatkísérleteknél sokkal olcsóbb és kevésbé bántó talán. Egy szoláriumban nevelt paradicsomnak még gyengébb, még silányabbnak kell lenni az élettani hatásának és az zamatának. És úgy gondolom, hogy ezek azért úgy már nagyon erősen jelzik, hogy a nap valóban élő lehet. Egyébként az ősi mitológiákban mind benne vannak ezek a dolgok, de most menjünk tovább. Lényeg az, hogy a Fritz Albert Popp és munkatársai nemzetközi kutatócsoportja megjelent a Physics Letters A-ban 2002-ben egy olyan tanulmány, hogy azt mondtam, na jó, most már akkor én már nem berzenkedek az ellen, hogy a nap élő, mert egy kísérletben kimutatta, hogy ha egy levelet napfénnyel világítanak meg, akkor sokkal rendezettebb fényt bocsát ki, mint hogyha mesterséges fénnyel világítják meg. Pedig a mesterséges fény az sokkal egyszerűbb, ugye? És ez aztán azt mutatja, hogy valóban kedvezőbb a természetes napfény, az rendezettebb viszonyokat kelt, ez a gazdagabb információ, fizikai alapon nem várható, de mégis az a kedvezőbb az élő levélnek. Hát egyébként a logika alapján várható. Tehát itt van a naptevékenység, anyagkidobás, nézzük meg, hogy
Itt van ez a sárkány, itt láthatjuk a természetes sárkányt, ugye a napot, az élő, nagyszerű, csodálatos életadó sárkányt, aminek nem csak 7 feje van, hanem időnként hol több, hol kevesebb, és itt dobálja ki, éppen tüzet okádik, mint egy jól lakott sárkány, aki ugye, mint tudjuk, a nap tele van energiával. Na és itt van a napfénnyel megvilágított levél fénykibocsátása, jóval rendezettebb, mint a mesterséges fénnyel megvilágított. Tehát azért vannak komoly tudományos bizonyítékok erre vonatkozólag, és el is kezdtünk levelezni aztán Fritz Albert Poppal ennek kapcsán. Na most nem csak a napban van egy olyan tevékenység, amit a napmodellek egyébként a csillagászok nem tudják leírni a naptevékenységet. Ez a derült égből villámcsapás. Hát hogy a fenébe? Ott a derült ég, és fogják a napmodell, számolják, ki tudják számolni azt, hogy a nap évmilliárdokon keresztül hogyan változtatja a méretét, a sugarát, a hőmérsékletét, a nyomást, a sűrűségét. Mindent ki tudnak számolni, csak egyet nem, a naptevékenységet. Nem csoda, mert az biológiai jelenség, ugye most már én úgy értem, de tényleg így van, hogy hiába próbálják számolni, nem tudják előrejelezni. Fogalmuk sincs a legfejlettebb fizikai modellek alapján, és a következő pillanatban mi fog történni a napon. Na most ugyanez a helyzet a világegyetem. A világegyetemnek is van egy fizikai modellje, a fizikai kozmológia, ami leírja azt, hogy 13 milliárd évvel ezelőtt volt az ősrobbanás, és azóta fejlődik a világ, de ebből soha nem jön ki egyetlen egy elefánt, egyetlen egy teás fazék sem, mert itt valami titokzatos formaadó tevékenység dolgozik a világegyetemben, ami nincsen benne a fizikai egyenletekben. A korát megelőzve egy Young Husband nevű szerző, író, 1928-ban The Life of the Stars című könyvéből írtam ki, a világ mint egész alkotó tevékenységének a csillagokban is működnie kell. És miután ezt kiírtam, 10 év múlva rájöttem, hogy mi az a világ mint egész alkotó tevékenysége. Mert nem csak a napnak van naptevékenység, de a világnak is van világtevékenysége. A kozmikus ködök mínusz 260 fok körül rendkívül ritka anyagúak, mégis pont az élethez szükséges alkotóelemeket termelik, mínusz 260 fokon. Olyan ritka körülmények között, hogy egyszerűen elképesztő, és nincs más dolguk ott, miközben teljesen más körülmények uralkodnak, mint a Földön, a lehető legmásabb körülmények. És mit csinálnak ezek között az egészen más körülmények között? Pontosan az élethez megfelelő molekulákat gyártják előszeretettel. Ugye, hát erre azt mondják, van olyan tudósok, akik ezzel fognak, hogy ez lehetetlen, mégis ez történik. Tehát ez valahogy ennek a káprázatos formaadó gazdaságnak valahol a világegyetem tele van forma-alkotó képességgel, alkotó tevékenységgel. Szerves molekulákat fedezünk fel. Egyre több a szerves molekula. A kőolajra emlékeztető molekulák. Egyre leggazdagabb módon. Azt hittük, hogy ilyenek csak élőlényekből eredhetnek. Elméletileg lehetetlen, de az észlelések szerint mégis így van. Tehát a világtevékenységnek a nyomára bukkantunk. Senki nem értelmezte világtevékenységnek, hanem ezt a rengeteg sok ilyen tényt mind azt mondják, hogy ezek kérem szépen fizikai törvények alapján jönnek létre. Pontosan az élethez szükséges molekulák, ami lehetetlen, az nyilván azért, miután nincsen más törvény, csak fizikai, mert nem ismerik a biológiai törvényt, mert nem hallottak még Bauer Erwinről, ezért akkor nyilván, hogy mivel törvényszerűen mindig az életnek kedvező molekulák jönnek létre, akkor nyilván benne vannak az egyetlen egy törvényben, amit ismerünk, a fizikai törvényben. És ez a hivatalos álláspont. A Nobel-díjas Christian Dürr szerint az élet kozmikus parancs. Azonban egy Paul Davies nevű szerző, aki ott volt a konferenciámon, amit 2009-ben szerveztem itt Budapesten, ahol világnagyságok voltak, itt többek között Paul Davies, világ egyik legkiemelkedőbb fizikusa és írója, tudomány népszerűsítője. A klasszikus fizika törvényei nincsenek az életre kihegyezve. A fizika és kémia törvényei csak mellékes szerepet játszanak. A biológia attól biológia, hogy hasznosítja a logikai és információs szabályokban, hasznosítja a fizikát, fölhasználja a saját céljaira, túllép a kémiai szükségszerűségen. Írja ugye az 5. csoda című könyvében. A természettörvények elhajlanak az élet felé, de a fizika törvényei az élettelenség felé hajlanak el. A termodinamika a hőhalálnak, a kiegyenlítődésnek kedvez. Tehát, hogyha van olyan természettörvény, ami tényleg törvényszerűen előidézi mindenhol az életnek kedvező feltételek kialakulását és molekulák kialakulását, akkor az egy természettörvény, vagyis élettörvény. Tehát a biológia törvényének kísérleti bizonyítékára fedezem föl ezek mögött a tények mögött, amire egyébként senki nem gondolt, hogy akkor ez tényleg az. Mindenesetre Paul Davies is megemlíti, hogy most már elképzelhető, hogy tényleg létezik az az életelv, ami ellen egyébként 400 éve írtóháborút folytat a modern fizika.
Tehát a kvantumvákuum egy mindenhol jelen van, és rejtett formaalkotó tevékenységet folytat. Vagyis azok az ősi elméletek, ami szerint az empírium, az éter, a világtűz, az éter, a prána és a csí áthatják az egész világegyetemet, ezek igazak, valóságosak. Mert a kvantumvákuum mögött ott rejlik egy formaalkotó tényező, az élet lehellete, egy kozmikus akarat hajtja előre mindent, az anyagot a legkisebb és leggyengédebb módon. Azért nem látható, azért nem szembetűnő, mert pontosan csak a kvantumfizikai határozatlanság keretein között a lehető leggyengédebb módon tud elindulni egy ilyen hatás, hogy aztán kedvező körülmények között olyan nagyra nőjön, mint például abban az életformának az esetében, amit a földlakók elsajátítottak. Mert mi például képesek vagyunk arra, hogy ilyen nagyszabású testeket tudjunk üzemeltetni és mozgatni. Ugye? Tehát ez már egy nagyszabású és sikeres vállalkozás, de az élet nem mindig ilyen nagyszabásúan, sikeresen mozgat makroszkopikus tárgyakat, és nem is kell neki feltétlenül, hogy az legyen a happy, hogy ő mindenképpen makroszkopikus tárgyakat mozgasson. Másfajta célja is lehet egy életnek, és ezek a másfajta célok is megvalósulnak, és ezért sokféle kozmikus életforma tölti ki a világegyetemet. Na most létezik egy olyan antropikus elv, ami azt mondja, hogy a fizikai állandók pont olyanok, mint ami ahhoz kell, hogy az élet létrejön a világegyetemben. Hogyan lehetséges ez? Ugye ez sehogy nem lehetséges a fizika szerint, mert ugye itt mit jelent? Arról van szó, hogy a Földön látjuk, hogy van élet. Most, hogyha kiderül, hogy az összes fizikai állandó, a fénysebességtől kezdve az elektron tömegéig és itt tovább, a kölcsönhatások erőssége úgy van beszabályozva, hogy pontosan az élet megjelenésének a legkedvezőbb legyen, és hogyha egy kicsit más lenne, akkor már élet nem is jöhetne létre a világegyetem, ez azt jelenti, hogy az egész világegyetem az életre van hangolva. Na most hogy lehet ezt magyarázni? Úgy magyarázzák, hogy hát ez úgy létezik, hogy, és akkor most kapaszkodjunk meg, mert elég meredek ugrás következik, hogy a világegyetemen kívül van még sok világegyetem, ami szerintem úgy helyből logikai ellentmondás, mert a világegyetem minden létező egysége, tehát minden létezőn kívül van más minden létező egysége, ugye hát ezt nem gondolják komolyan. Mindenesetre mondják, és hogy ebben a számlálatlan sok másik univerzum között a multiverzum, univerzumok sokasága van, és nyilván mi abban vagyunk, amiben éppen élet van. Csak hogy ezek az összes többi világegyetem nem figyelhető meg, soha nem fogunk róluk tudomást szerezni, tehát kísérleti tudományos alapja nincs, ugye tudományos értéke nincs, de még magyarázó értéke sincs, mert a magyarázatnak az a fő tulajdonsága, hogy kevéssel magyarázzuk a sokat. A fizikai törvények valóban magyaráznak, mert egy fizikai törvénnyel, a tömegmozgás törvényel végtelen sok jelenséget meg tudok magyarázni. Magyarázó értéke van, óriási, ezért óriási jelentőség van fizikai törvényeknek. De a multiverzum végtelen sok világegyetemen magyarázza azt, amit már egyébként amúgy is tudok. Tehát ennek a magyarázó értéke nulla. Hogyha úgy határozom meg a magyarázó értéket, a magyarázott jelenségek száma per magyarázó tényezők száma, akkor a fizikai törvények esetében ez az érték végtelen, a multiverzum elmélet esetében nulla. Tessék akkor, ugye mit magyaráz? Szerintem semmit. Tehát ráadásul még tapasztalatok is megfigyelhetetlenek. Magyarul a világegyetem nem véletlenül életre szabott, hanem azért, mert nem lehet másképp, mert alapvetően ami létrehozta, az a láthatatlan szervezerő, az az életerő volt. Tehát nem tud olyat létrehozni az életerő, ami nem fér össze önmagával. Tehát a világegyetem nem lehet másmilyen, csak élő. Csak olyan fizikai állandók lehetnek benne, amik az élethez megfelelők. Thank you.